Sziasztok! Én szerverkészítési Epohalpon 2 Novomodzsis videóval készítem nektek. Na, akkor kezdjük is el. Megyünk a Google-ra. De már nem kell enni, addig megcsináljuk ezt a videót. A Google, beírjuk szépen a Bookit. Itt van Development Build, ezt le kell tölteni, most nem rá kell kattintanatok. És itt van Epohalpon 2, nekünk most ez kell, és ezt most letöltjük, ha látjátok, itt van file mentése. Van egy picit, így, ezt már el fogom mindent tűnteni. Ameddig ez lejön, addig eszek, és na itt is vagyok. Na, nekem azt, hogy csinálni letöltöttük, kihúzzuk szépen. Várjátok. Na, az ki volt, na. Na, most elnevezheted a szerveredet bármilyennek. Bemegyünk. Craftbookit betesszük. Ezt átnevezzük simán csak Craftbookitra. Craftbookit. Az utolsó, az kell bookit.org. Itt van get Craftbookit. Ha na, mi lesz? Bejössz. Itt van. Nekünk most Windows kell, de ezt kell kimásolnunk. Windowsot. Nekem Windows van, szóval azt kell. Ezt ne töltsétek le, akkor azt kell tölteni, csak akkor, amikor most akarsz csinálni. Na, itt van Linux, MacOS, meg ilyenek. Nekünk Windows kell. De ez már nem is kell többet. Ide csinálunk egy kis szöveges dokumentumocskát. Így. Ezt nem muszáj átnevezni, ezt a szöveges dokumentumot. Na, ha a tört Minecraftod van, akkor ezt csináld falszerra. Ha igazi, akkor tudod, például a Razorcraft az nem tört, szóval az. Ide a start.batot íratunk, vagy room, vagy valami, indító.batot. És ha jól csináltad, aminek elnevezted, az itt kiírja, hogy indító. Na, azt kell, hogy csinálni, elindítjuk a szervert, és most látjátok, itt generálja le, itt, meg itt a cuccokat. Na, generálja. Na. Na, kész is. Megyünk Razorcraftra. Bejelentkezés. Bejelentkeztünk. Na. Itt a Razorcraft akkor. Szólok. Itt vagyunk. A szerver a tulajnak, de csak a tulajnak, a saját szerveréhez, ha ő futatja, ezt kell beírni lócahost. Látjátok, itt van, már működik is, Minecraft, a Minecraft szerver. Na, itt van a szerver. Ugye, nem színes, de most tesszük színessé. Na, szépen bemegyünk. Ez ide, ha ez ilyen lesz, akkor tulajdonságok, módosítás, és akkor egy jegyzet több. Oké, belemegyünk. És itt van Multi-Day, a Minecraft szerver. Ha színeset akarsz, akkor mindig ilyet kell írnod, ami a Shift, meg a 0. Szóval most olyat akarunk, én most magyarosítom, szóval löcörő a fötő. Realcraft szerver.
Például most ilyen, ez lesz a most neve, mentés, és akkor azt reloltozzuk. Ilyen gyorsan már kész is. Na, ha most megcsináljuk, lótszer most, akkor tessék, így is van. Real Craft Server. És akkor be tudunk menni, adom magunknak OP-t, OP, Scribe, így bemegyünk majd. Utána akkor ezt lestoppoljuk. Szóval szabad kiszállni, akkor nem ment el. Szóval spell stop, ilyen pluginokat kell betenni majd. Most azt mutatom meg, hol kell elküldeni a barátaitoknak az IP-t, és hol kell megnézni. Na. Na. Beírjuk, what is my IP? Mi az IP-m? Csak az angolul kell beírni. What is my IP? És akkor itt van. Na, itt az IP-m. Ezt kell küldeni. Ha akarom megoldoztatni, itt van, de muszáj ilyennek lenni, a 2-es pont nem kell. Csak ilyen. És akkor erre rákatítsuk, már kész is. És akkor már megy is a szerver. Mentek jó haverokkal, minden. Hát akkor, sziasztok, ennyi lenne a videó.